már felolvasott Márki szakaszból a 10. fejezet 52. versét emelem ki ismételten. Így hangzik ez, Jézus ekkor így szólt hozzá: menj el, a hited megtartott téged, és azonnal újra látott, és követte őt az úton. Eddig a felolvasott ige. Kedves testvérek, az Úr Jézus Krisztusban nagy klasszikusa a krisztusi történeteknek, találkozásoknak, gyógyításoknak, a vakoknak a meggyógyítása, és ugye többször is olvasunk ilyesmiről a Szentírásban. Abban az időben nagyon gyakori volt a vakság, többféle okból kifolyólag, tehát ez egy eléggé komoly és, hogy így mondjam, elterjedt betegség volt, hogy nagyon-nagyon könnyen megvakultak az emberek, és nyilván ez nagyon sok mindenben befolyásolta az embernek az életét, tehát sem szociális háló nem volt, sem vakok és gyengén látóknak az intézete nem volt, tehát nagyon sokszor koldus sorsra jutottak azok, akik elveszítették a szemük világát, és ezért is találkozunk, nem ritka ez a találkozás vakokkal a Szentírásban, abban a korban. Nagyon jól ismerjük ezt a történetet, és első pillanatra talán azt is mondhatnánk, hogy teljesen egyértelmű, és valóban így is van, teljesen egyértelmű az üzenete, amit hoz az ember számára. Ott a vak Bartimeus, az elhaladó Krisztus, a kiáltás szavára Krisztus megkönyörül, ugye a szerencsétlenen, és meggyógyítja. Hogy úgy mondjam, ennyivel el is intézhetné az ember, és gyakorlatilag ezek is fontos üzenetek, hogy Krisztus igenis meghallja az embernek a kiáltozását, és mindig meghallja azt, hogyha nyomorúságban vagyunk, tehát ez már alapvető módon biztathatja az embernek az életét. Azonban nyilván mélységeibe is szeretnénk látni ezt a történetet, és messze-messze többről szól, mint pusztán a krisztusi gyógyítás, ez a jéghegy csúcsa, és ugye nagyon sokféle olyan dolog van, amin el kell, hogy gondolkozzunk, mert mindig, amikor Isten igéjével találkozunk, és Isten igéjéről gondolkodunk, akkor azért bizonyos vagyok benne, hogy olvassuk a történeteket, a bölcsességet a Szentírásból, akkor mindenki úgy a saját életét azért végig gondolja, hogy annak fényében, amit éppen olvasok, egy gyógyításnak a fényében, bölcsességirodalomnak a fényében, vagy bármilyen másik eszakasz fényében, vajon mit akar ez nekem mondani, hogyan applikálható rám az én életemre. Itt van egy vakember, aki a forgalmas úton ugye koldul, és már is hadd rohanjunk a saját életünk felé, Bartimeus sztoriát alapul felhasználva. Ott van ez a vakember, és mi lesz a történetének a vége? Ez pontosan egy happy end, amit látunk, és úgy rohanunk magunk fel, hogy megkérdezzük, hogy vajon mi lesz az én sztorim vége? Szoktunk ilyenen gondolkozni? Mi lesz az én történetem vége? Nyilván nem láthatjuk előre, de mi lesz az én történetem vége? Mi lesz velem? És vajon min múlik a sikere? Ez egy sikeres történet, a sikerről szól, az Istenhez való fohászkodásnak a sikeréről, és nyilván ő meghallgatja az embernek a könyörgését. De mégis min múlik? Min múlik az, hogy, és ez a történetben nagyon-nagyon jól előjön, min múlik az, hogy előre tudok-e jutni, vagy min múlik az, hogy kapok-e Istentől gyógyulást? Nagyon-nagyon szép a történetben, és ez nagyon markánsan üzeneté is válik, hogy ha nem rendez jelenetet, mert jelenetet rendezett Bartimeus, akkor soha nem gyógyult volna meg. Kedves testvérek, az az igazság, hogy akadályok, korlátok, falak mindenkinek az életében vannak. Valamelyik nap volt ugye Püspök úrral egy ilyen beszélgetés, és Luther reformáció kapcsán kérdezték, és ugye elmondta, hogy Luthernél is az volt a probléma. Az önmaga problémája Luther Mártonnak, hogy bármit tett meg, és bármennyire is akarta elfogadtatni magát az Istennel, ugye előbb-utóbb mindig az ember beleütközik önmagába. Hogy önmagamba ütközik.
És nagyon-nagyon sokszor a sikertelenségünk, és egy picit vigyük arrébb ezt a történetet, vagy szélesítsük ezt a történetet, min múlik az, hogy sikeres lesz az élete az embernek, vagy nem lesz sikere, nyilván, vagy nem lesz sikeres, nyilván ugye definiálni is kellene, hogy mitől sikeres az élete, vagy sikeresnek mondhatom az életemet? Lehet sikeres az emberi élet? Mit élek meg sikerként? Mert mindenkinek más a siker küszöbe is, és más nevez boldogságnak is. Ami nekem siker, az a másik embernek nem, és fordítva is ugyanígy van. Akadályok, korlátok és falak mindenkinek vannak az életében, lehetnek ezek fizikai, borzasztó lehet együtt élni a fájdalommal, egy torzulással, egy hiányossággal az ember életében, de a lelki fájdalom ugyanolyan nyomorúságos. De vajon kapja az ember ezekben a korlátokban, a korlátaiban, a falaiban, amiben beleütközik segítséget? Azt is tudjuk, hogy Isten nagyon sokszor nem szünteti meg ezeket, azonban segít, hogy legyőzzük ezeket, hogy túllássunk a fogyatékosságainkon. Azért érdekes ez a történet, mert és megint csak visszaugrok ide, ha Bartimeus nem rendez jelenetet, akkor soha nem gyógyul meg. Volt egy fogyatékossága, és ő szeretett volna látni, és nem pusztán fizikálisan látni, hanem szeretett volna elkezdeni igazából élni, mert az nem volt élet, amit igazából akkor, abban az időben a krisztusi gyógyítás előtt élt. Vajon min múlik, hogy változik-e az ember élet? És a történetben nagyon-nagyon hangsúlyosan előjön az, és szinte piszkál bennünket, hiszen Krisztusnak ez az utolsó útja, az utolsó szansz, az utolsó lehetőség arra, hogy gyógyulást kapjon Bartimeus. Min múlik az emberi életnek a sikere? Hogy a betegségeinkből tudunk-e gyógyulni? Hogy a megrögzöttségeinkből ki tudunk-e szakadni? Hogy a hozott örökségeinket le tudjuk vetkőzni? Min múlik a sikerünk? Mitől lesz happy end? Mitől lesz ilyen vége az emberi életnek? Mitől leszünk, így is kérdezhetném, így is feltehetnénk a kérdést, győztesek és boldogok? Először is Isten, ahogy mondottam, nem szünteti meg a fogyatékosságainkat. Nagyon-nagyon, ez egy annyira alap, hogy ezzel meg kell tanulni együtt élni. Nagyon-nagyon sokszor az a problémánk, hogy ezt az alapot nem vagyunk képesek elfogadni. Nagyon nehéz elfogadni. Ha olyan fogyatékossággal, olyan örökséggel érkezünk ebbe a világba, vagy olyan tapasztalásokkal, amelyek ezt a fogyatékosságot tesznek bennünket, vagy megtizedelték ugye az életünket, lelkünket, először is az az alap, hogy az Isten nem fog minden terhet elvenni az életünkből. És ez nagyon-nagyon nehéz. Mert az ember úgy szeretné, hogy azért az lenne mégis, úgy lenne kerek a dolog, hogyha a terheink teljesen vagy a nagy nyomorúságai megszűnnének, de lásd Pál apostolnál is, aki imádkozott azért, hogy a testébe adatot tövis szűnjön meg, Isten azt mondta neki, hogy elég az a kegyelem, és tényleg elég, nagyon-nagyon nehéz egyébként elhinni azt bénán, vakon, süketen, vagy bármilyen más lelki problémával, hogy így is lehet teljes az élet, vagy Isten kegyelme ténylegesen elég lesz ahhoz, hogy kerek és komplett és teljes legyen ugye az életünk. Tehát ez az alap, ezt nevezik létbátorságnak. Erre mindig visszautalok, ez egy teológiai kifejezés, a létbátorság, hogy azzal együtt felvállalja az ember a létet. Nagyon sokszor azért szenvednek az emberek, mert ezt nem tudják elfogadni, mert azt mondják, hogy én kerek életet akarok, és én csak akkor tudom ezt kereknek nyilvánítani, és boldognak nyilvánítani, hogyha az a fogyatékosságom, azt az Isten elveszi. De nem ilyen, ez az élet. Mindig erről beszélek, testvérek, és ezt visszatérő módon mondom nektek, hogy Krisztus józanul és csak a valóságot mondja az ember számára. Olyan fogyatékosságaink lehetnek, és vannak is talán, amelyek legyőzhetőek. Nem minden legyőzhető, de mégis vannak olyan fogyatékosságok, amelyekben az ember, hogyha tud úgy cselekedni, ahogyan Bartimeus, akkor bizony legyőzhetővé válna. A történetünk azt az az üzenete, hogy legyőzheted a fogyatékosságaidat, a nehézségeidet, a szerencsétlenségeidet, ahogyan ez Bartimeus is tette,
és emlékezzünk arra, hogy őt a kétségbeesése vitte oda, hogy jelenetet rendezzen. Ugye pont múlt vasárnap mondtam, hogy van, amikor a legjobb dolog velünk, amikor eljutunk az én határáig, vagy vége az embernek. Tehát, hogy eddig vagyok csak, és azután tud Isten belépni az ember életébe, a képbe. Hogyan lehetünk tehát sikeresek? Itt az utolsó esélyről van szó Bartimeus életében. Én azt gondolom, kedves testvérek, hogy elsőrendben az embernek el kell fogadnia, hogy vannak dolgok, amik nem szűnhetnek meg az életében, viszont túl láthat azokon, azaz megtanulhat együtt élni azokkal, és valóban nagyon sok példa, emberi példa mutatja azt, hogy igenis lehet teljes életet élni, mert ugye a teljes élet is ugye definíció kérdése, kinek mi a teljes élet, és nem biztos, hogy az a teljes élet, amit mi annak gondolunk. Tehát el kell fogadni sokszor, hogy vannak fogyatékosságok, viszont emellett arra kell koncentrálni az embernek, amilyen van, amivel rendelkezik. Kedves testvérek, én azt gondolom, hogy sokszor azért nem tudjuk legyőzni a fogyatékosságainkat, mert annyira azokra koncentrálunk, hogy megfeledkezünk mindazokról a dolgokról, amelyekkel bírunk. Azt olvassuk a történetben, hogy Bartimeus, amikor meghallatta, hogy a názáreti Jézus az, tehát mit olvassunk? Vak volt, de süket nem. Ez egy óriási dolog. És nagyon sokszor, most a vakságot behelyettesítheti talán mindenki a saját maga életében, vannak fogyatékosságok, amelyekkel nem tudunk segíteni. Amelyekkel nem tudunk mit kezdeni, amelyeket hozunk, amelyeket viszünk, és az életünk végéig fogunk ugye cipelni. És nagyon sokszor megadjuk magunkat ezeknek, és nem látjuk meg, hogy viszont van más, amiben viszont a boldogságunk, az életkereksége, az kiteljesedhet. Tehát meghallotta Bartimeus, mert ugyan vak volt, de süket nem volt. Belefeledkezhetett volna teljesen végérvényesen az ő vakságába, és azt mondhatta volna, hogy kérem szépen, ez egy borzasztó élet. Hát betegségek vannak, és vakság van, és sokféle nyomorúság, de ő nem feledkezett bele ebbe. Mi talán a vakságunkon keseregnénk, mert rengetegszer szánalmat akarunk másoktól és afölött kesergünk, hogy mi az, amivel nem rendelkezünk, ahelyett, hogy hálásak lennénk mindazért, amink van. Ez megint egy életszemlélet kérdése. Egyébként az emberek zöme statisztikailag is inkább arra koncentrál, ami nincs. A fogyatékosságainkra. Tehát mi Bartimeus helyénben talán azt tettük volna, hogy fel is adtuk volna. Arra koncentráltunk volna, hogy mennyire borzasztó, hogy ezzel a fogyatékossággal rendelkezünk. Kedves testvérek, vak volt, de süket nem volt, és pontosan itt lesz az, ahol ő az utolsó esélyét megragadja Krisztussal kapcsolatosan, mert bármilyen fogyatékosságod is van, körül kell néznünk, mert Isten nagyon sokszor kárpótol bennünket a fogyatékosságainkért az életünk más területén. Tehát mindenkinek azt hirdetem, köztük magamnak is, hogy talán az lenne az élethez a helyes hozzáállásunk, hogy nem látok, viszont hallok. És ez egy óriási különbség. Mint hogy lefekszünk nagyon sokszor, és földön maradunk a fogyatékosságaink tekintetében, és természetesen szeretjük, akarjuk magunkat sajnáltatni. Valamelyik filmben hangzik el, hogy a főszereplő mondja, hogy annyira sajnálom magamat, hogy ez szinte már fáj, vagy hogy végtelenül sajnálom magamat, és mi is tudjuk magunkat végtelenül sajnálni, mert a saját cipőnk szorít a leginkább, és jaj, szegényén, mennyire nehéz nekem ebben, abban, amabban, és ezáltal nem vesszük észre azt, hogy mennyi mindenünk van, vagy másrészt, ismét csak visszatérve ide, nem látok, viszont hallok. Bartimeus hallott és cselekedett is, vállalta a kockázatát ennek. Egyébként nem volt egyszerű neki, mert ott a tömegben egyrészt, ha belegondolunk, akkor neki akkora zajt kellett csapnia, hogy felhívja magára a figyelmet. És
És azért milyen nyuszik tudunk lenni sokféle tekintetben, amikor azt mondjuk, hogy nem, meg ki mit szól hozzá, bennünket annyi minden befolyásol, elképesztő módon befolyásoljuk egymást. A közgondolkodás, ki mit szól ahhoz, amit teszek, amit mondok, ki mit szól ahhoz, hogyha úgy mond, és szó szerint is Bartimeus esetében, ahogyan előlépek. Ő vállalta a kockázatát ennek, és az egyik legnagyobb problémánk, nem vállalunk kockázatot, nem lépünk elő, ezért vagyunk sokszor legyőzöttek, mert túl gyorsan lefekszünk, túl gyorsan a földön maradunk. És gyakorlatilag úgy visszük tovább az életünket, és hát ki ne hallott volna embereket panaszkodni, és ugye ebben különösképpen is nagyon-nagyon élen járunk, és mindig a panasz tölti ki a beszélgetésüknek az zömét, vagy a nagy részét. Azonban fel kell állnia az embernek, de milyen érdekes, sokan inkább legyőzöttek maradnak, mint sem felállnának. Azt is meg lehet szokni, a legyőzöttséget. Abba is bele lehet szokni, és bele lehet szocializálódni, hogy legyőzött vagyok. Abba is sokan inkább a földön maradnak, mint hogy felállnának, mert talán túl nehéz lenne felállni, talán nem látják ennek az útját és a módját, talán túl fáradtak ehhez, mintsem, hogy megpróbálnának változtatni, és azzal a hozzáállással, ahogyan Bartimeustól olvassuk, nem látok ugyan, de hallok. Nagyon sokszor a kifogásokat keressük. Nagyon sokszor másokat hibáztatunk. Hát ki ne hallott volna olyat, mindenkinek van legalább egy olyan ismerőse, aki szerint mindenki más a hibás, ő meg soha nem hibás. Tehát nincs ez a kontroll meg benne, hogy esetleg ő is hibás lenne, ő is elrontott volna valamit. Nagyon sokszor látunk embereken olyat, hogy más a hibás az elrontott életért, a szülő a hibás, az élet a hibás, mindig más a hibás, de ő semmiféleképpen sem. Az ő döntéseiről ebben a tekintetben ugye nincsen szó. Tehát másokat ne hibáztassunk, hanem koncentráljunk mindarra, amink van, amivel rendelkezünk. Bartimeus egyetlen esélye, hogy Jézus felfigyeljen rá, kiáltania kellett, Dávid fia, Jézus, könyörülj rajtam. Tehát akkora zajt kellett csapnia, hogy Jézus meghallja, akárhol is van. Ő nem találhatja meg a Krisztust, ezért Krisztusnak kell megtalálnia őt. És ezért folyamatosan és hangosan kellett kiáltoznia. És talán itt lesz a történetnek a fordulópontja, de hogy min múlik, hogy ki kezd el így kiabálni és kicsap cirkuszt, vagy ki nem, azt én nem tudom megmondani. Min múlik, hogy az egyik ember erősebb és a másik kevésbé az? Min múlik, hogy az egyik azt mondja, hogy én belekapaszkodok ebbe az isteni jelenlétbe, és belekapaszkodok abba, hogy van ez az isteni szeretet. Min múlik, hogy valaki akar kiáltani, vagy nem akar? Min múlik, hogy minden csitító hangot, amire majd hamarosan rátérünk, félretéve tovább kiált? Vajon, és nyilván a saját életünk lesz leképezve, ha vannak fogyatékosságaink, és talán mindannyiunknak vannak olyan dolgok, amelyek zavarnak az életünkben, és azokra koncentrálunk, és azok kapcsán mindig felszisszenünk, mert kínoznak bennünket, vagy terhes csomagként hordozzuk az életünkbe, és ez lehet bármi, régi emléktől kezdve a jelenlegi békétlenség, vagy kényelmetlenség érzete, ez egy ilyen újszerű kifejezés, amikor az ember kényelmetlenül érzi magát az élethelyzeteiben. És van egy ilyen diszkomfort, mondják ilyen csúnya külföldi szóval, érzete az embernek nagyon sokféle tekintetben. Vajon min múlik, hogy tudunk-e kiáltani? Mert a történetünkből az is kisejlik, és az is üzenetként, hogy a Krisztus nem biztos, hogy megállt volna, hogyha nem hallja őt meg. Hiszen szorongatja a tömeg, ugye megy egy olyan küldetés felé, hogy az életünket megváltsa. De vajon lett volna a gyógyulás? És ez az igazi nagy kérdés, és ezen gondolkozzunk el otthon, hogy mi múlik az életünknek a sikere? Mitől lesz sikeres? Mitől tudunk túllépni és átlépni magunkon és a fogyatékosságainkon? Vajon mi lesz, mitől tudunk sikeressé válni, és tudunk-e, akarunk-e úgy kiáltani, ahogy Bartimeus tette? Nyilvánvaló módon ez is egy lelki alkat kérdése. Nagyon sokan fekre maradnak. Hitetlenség?
Nem hiszi el, hogy lesz változás? Vagy talán az, hogy azt mondja, hogy én csak akkor akarom az egészet, hogyha minden rendbe jön, és a fogyatékosságaim is megszűnnek. Vajon miért maradnak nagyon sokszor az emberek inkább legyőzöttek ebben a tekintetben? Ha bármikor is akarsz valamit az Istentől, akkor meg kell tanulni használni mindazt, ami a rendelkezésedre áll, meg kell tanulnod kitartónak lenned. Ha szeretnél felkelteni a mennyország figyelmét, akkor kész kell lenned meg és bevallonod a fogyatékosságaidat. Egyébként nagyon sokszor azt mondják, hogy az is a problémánk, hogy nem azonosítjuk, hogy mi a bajunk. Ha valakit most így megkérdezne bennünket, hogy drága testvérem, ha van fogyatékosságod, nevén tudod-e nevezni, hogy mi az? Tehát, hogy ténylegesen a Jóistennek is, magunknak is, elsőrenden, de a Jóistennek is elmondani, hogy nekem, drága Jóisten, az a problémám, hogy. Nagyon sokszor egyébként ez is nagy csomag, nagyon sokszor a fejünkben futjuk meg a köröket, és gondolkozunk, és tépelődünk, és évődünk azon, hogy a sokféle fogyatékosságon, de ugye verbálisan talán nem is fogalmazzuk, meg annyira magunkba zárkózunk. A másik ilyen fontos dolog, ami nagyon-nagyon nehéz. Tehát egyrészt a történetből sejlik ki az, és üzenetkép, hogy le kell tudni győzni magunkat, nem látok, de hallok. El kell fogadni azt, hogy vannak dolgok, amik velünk végigkísérnek a sírig, de azután lehetnek változások az ember életében, és ugye ezzel az attitűddel nem látok, de hallok, lehet hozzáállni az életnek a kérdéseihez. A másik, ami ugyanilyen nagyon-nagyon nehéz dolog, hogy le kell győznünk a közgondolkodást, a közvéleményt. Nagyon-nagyon nehéz a közvéleményt és a közgondolkodást legyőznünk, mert nagyon-nagyon meghatározó, pont beszélgettem valakivel nemrég arról, hogy a magyar emberek milyenek, és külföldön ezzel szemben milyenek, milyen típusúak vagyunk, milyen érzelmi és egyéb beállítottságúak, hogy bennünket elképesztő módon meghatároz, hogy mit mond a másik. Nagyon-nagyon meghatároz. És kérdezte az ismerős, hogy de miért van ez, és miért van az, hogy rosszak vagyunk nagyon sokszor, és különösen magyar sajátosság, tehát, hogy minthogyha a békétlenség lenne a sik, minthogyha a háború lenne a sik, minthogyha a másik energiájának az elszívása lenne a sik ebben az országban, és ez ránk különösen jellemző, hogy miért vagyok ilyenek, és talán mi ebben szocializálódtunk bele, és szocializálódunk bele, hogy ki mit mond. Mindig azt nézzük, hogy ki mit szól hozzá. Az első gondolatunk bármilyen történés, hogy ki mit szól hozzá. Külföldön nem érdekli az emberek. Nem érdekli. És sokkal messzebb is jutnak. Bennünket mindig az érdekel. De persze nyilván azért, mert egy olyan világban szocializálódtunk, amelyben állandóan piszkálják egymást az emberek. Ki mit szól hozzá? A szomszéd, a családtag, a közvélemény, a munkahely, a jó ég tudja, egyház, bármi. Ki mit szól hozzá? Nagyon-nagyon fertőzött. A magyar ember specifikusan ezzel. Teljesen nem kellene foglalkozni azzal, hogy ki mit szól hozzá, mert mit olvasunk? Nagy ígéretként, ugye pont a Káin Ábel történetnél azt olvassuk, hogy miért horgasztod le a fejedet, hiszen ha jót cselekszel, emelfővel járhatsz. Az ember kihúzhatja magát. Miért fontos az, hogy ki mit szól hozzá? Mégis nagyon-nagyon meghatároz bennünket. Bartimeusnak szó szerint azt mondták, hogy hallgasson, tehát csend legyen, hogy csúnyábban nem mondjam. Ez is egy érdekes dolog egyébként, hogy Krisztus megy megváltani az ember világot, és mindig nem érti, tehát abszolút nem érti. És ugye megint megjelenik az egyház rendszer építése, hogy nem a mesternek ilyesmire nincs ideje, most sokkal fontosabb dolgokról van szó. Azonban, ha kapni akarunk Istentől, akkor meg kell tanulnunk, miként győzzük le a közvéleményt. Ha ezt nem tesszük meg, akkor soha nem tudunk célba érni. Ha Bartimeus hallgatott volna az emberekre, akkor vak maradt volna. Ha éppen nem azért, mert fekve akarunk maradni, és gyengék vagyunk ahhoz, hogy kiáltsunk, akkor talán a másik nagy kísértésünk, hogy a közvéleményre hallgatunk. Nagyon-nagyon sok jó, nemes tett, elképzelés és terv hiúsult meg, vagy abortált már ideje korán
Azért, mert a közvélemény, azt figyeltük, hogy mit mond a közvélemény. És arra figyeltünk, hogy ki mit szól azokhoz a dolgokhoz, amelyeket tenni akarunk. De azt olvassuk Bartimeusról, és ez a zseniális a történetben, hogy amikor elkezdik csitítgatni, annál inkább kiáltozik. És ez mindig ez a kereszténység, ez az előlépés, ez a mindent vagy semmit. Azt mondta, utolsó esély, mindent vagy nagyon nehéz lehetett. Aki volt már olyan helyzetben, hogy szembe kellett menni a közvéleménnyel, az tudja, hogy borzalmas nagy magány van benne. Elképesztő magány van benne. Amikor mindenki egyfélét gondol, én meg nem gondolom ugyanazt, és akkor ugye én vagyok a renitens, a lázadó, a sorból kilógó, és tudjátok, mit az emberek, a mainstream, vagy csúnyán mondják angolul, ez a fő áramlat és fő vonal, amiben benne vannak, egymást is húzzák, tehát egymást is összezárnak az emberek a mainstreamben, és ebben a fő csapásban, fő vonalban az emberek egymást is erősítik, legyen az rossz dolog is, hát ugye látjuk akár a Krisztus megfeszítését, akár más, hogy nagyon összezárnak az emberek ilyenkor, egymás gyávaságával erősítik egymást. Hihetetlen az emberi természet. Egymás gyávaságával erősítik egymást, és ezt a főirányt, ebbe a főirányba mennek, és ugye ennek a főiránynak, ezzel a főirányon ugye szemben menni nagyon-nagyon magányos dolog. Milyen hit kell ahhoz, és milyen elképesztő dolog, és ezért szuper a történetünk, hogy annál inkább kiáltozik. És ezért mondja neki a Krisztus, hogy a te hited megtartott téged. És azért kérdezik meg tőle a nyilvánvalót, hogy megvallhassa a hitét. Ugye? Mert hogyha valakinek azt mondom, hogy igazából én azt szeretném, hogy gyógyíts meg, hogy lássak újból, ezzel azt mondtam, hogy én elhiszem, hogy te meg tudsz engem gyógyítani. Nagyon nehéz legyőzni a közvéleményt, mert hogyha Isten felé elmozdul az ember, és ne egyháziasan mondjuk meg a kánaáni nyelv, hogy Isten felé, minden felé, ami jó, ami nemes, ami etikus, ami normális, ami szépít, ami hozzátesz, ami kreál, ami alkot, létrehoz és felemel, ha az ember ahhoz hozzákezd, nagyon sokszor ugye a főiránnyal találkozik. A sokaság hangjával, többen is elkezdik ugye csitítgatni Bartimeust, ha valamiért kiáll az ember, nem nagyon szoktak az emberek kiállni, manapság már különösebben semmiért, de ha valamiért mégis kiáll az ember, akkor azonnal. Nem ez a fél. Ha valami jót elkezd valaki, akkor ugye jönnek a gúnyolódó, kétkedő hangok, nem? Tehát, hogy mindig a fő iránnyal, a fő áramlattal találjuk magunkat szemben. De hát ugye a bibliai példákat sorolhatnánk, Dávidnak is le kellett győzni a közvéleményt, amikor királysága megkérdőjeleződött, vagy gondoljuk bele Noénak milyen lehetett, amikor mindenki teljesen bolondnak nézte. De nélkül a nagy magány nélkül soha nem tapasztaljuk meg az isteni csodákat. Van, amikor erre ítéltetik az ember, bármilyen fájdalmas, de ezeket a tapasztalásokat, ha nem éli meg az ember, és állandóan a mainstreamben mozog, akkor olyan lagymatag semmilyen élete van. Valamikor ki kell állni dolgokért, valamikor szint kell vallania az embernek. És hiába megy szembe a főáramlattal, még hogyha magányos is, magány van ebben, akkor is ez az egyetlen is helyes út. Ne hagyjuk magunkat csitítgatni. Hogyha meggyőződésünk van, és az Istenhez vágyakozunk, és olyan szép és olyan jó látni Bartimeusnak ezt a vágyakozását, az egyetlen esély, az utolsó esély vágyakozását, hogy igen, én szeretnék meggyógyulni, nem látok, de hallok. És bevetek mindent, hogy más legyen az életem, akkor bizony láthatjuk, hogy jön a segítség. És ne hagyjuk, és látjuk, milyen érdekes egyébként a történet, hogy a tanítványok is csitítgatják, gyakorlatilag nagyon-nagyon sokszor talán maga az egyház az akadálya, ami kiáltozásunknak. És az egyházon belül csitítgatnak bennünket. Ez számtalan példát sorolhatnék, és aktualizálhatná az ember ezt a mai egyház életre is, hogy nem szeretik az egyházban az önálló és önjáró embereket. Nem illenek a rendszerbe, a mainstreambe nem illenek, és ezeket kiveti magából az egyház. Vannak dolgok, amelyeket meg kell tennie az embernek, bármit is szólnak hozzá mások. Ha mások csendre intenek is, nekünk tovább kell menni, testvérek. Miért? Azért, mert van valami, amit meg kell kapnunk Istentől, és hogy ezt megkaphassuk,
Kitartónak kell lennünk. Azt olvastam, hogy ez egy nagyon-nagyon jó hit definíciót olvastam, így nem is gondoltam még rá, hogy a hit az nem más, és itt pont Bartimeus sztoria kapcsán, hogy amikor Isten egy olyan óriási dolgot kér tőled, amit még soha nem csináltál addig. Egy olyan hatalmas dolgot, amit addig még nem tettél. Amikor azt mondod, hogy hát azért ez már minden határon túlmegy, és a határ át kell, az önmagad határait is át kell lépni. És ezek a hitnek a definíciója, amikor olyan hatalmas dolgot kér az Isten tőled, amit eddig még nem tettél meg. Bartimeus egyetlen egy eszköze a hangos kiáltás volt, van, amikor a kiáltás, hangos kiáltás révén juthatunk el az Úrhoz, és meg kell tennünk, amit meg kell tennünk, hogy megszülessen az áttörés. Van, amikor rúgni, kapálózni, vért izzadni kell, hogy létrejöjjön az áttörés. Itt van Bartimeus, a vak, az elátkozott, a koldus, aki legyőzte a közvéleményt, és meg tudta állítani ezáltal Jézust. És ha megtanuljuk mi is önmagunkat és a közvéleményt legyőzni, akkor képesek leszünk megállítani Jézust. És azért hihetetlen a történet, mert annyi múlott, hogy ő kiabál, még hangosabban vagy nem. Ennyi múlott egy egészen más élet. És szinte megrémül az ember ettől. Beleborzong ebbe. Ennyi múlott. Mert ha nem kiállt, és hogy az első csitításra elhallgat, akkor nincsen gyógya. Minden marad a régibe, és így is feltehetjük magunknak. Minden marad a régibe, vagy pedig az ember le akarja magát győzni, és minden szemben jövő ellentétes hanggal nem törődve, mégiscsak tovább megy. Ennyi múlik, és így is tegyük fel a kérdést. Minden marad a régibe, vagy jön egy teljesen új élet? És valahogy a kereszténység mindig erről szól, és a kereszténység valahogy mindig ezt hozza fel, hogy a régi múljon el, és legyen valami új. De milyen érdekes, hogy csak ennyi múl, és csak ennyi múlott, és ki tudja, hogy a mi életünkben nagyon sok minden mennyi múlik, és lehet, hogy csak éppen ennyi múlik. Hogy tudok-e, akarok-e legyőzni önmagamat, és hangosan kiáltani. És nagyon akarni azt, és vért izzadni vele, ha kell. Vagy pedig hallgatok az első csitítószóra, és akkor vége a sztorinak, de nincs borzasztóbb annál a mondatnál, hogy lehetett volna. Nem tudunk nem visszaemlékezni, és a visszaemlékezés mindig fontos az ember számára, de amikor nekem valami eszembe jut az életemben, hogy lehetett volna, akkor gyorsan elhessegetem és haragszom magam, hogy miért jutott eszembe, nyilván, amit nem tudok kontrollálni, hogy miért jutott eszembe. A legborzasztóbb mondat, a mi lett volna, ha, meg lehetett volna. Nem az van. Nincs az. Nem az lett. De ha már mindenképpen tanulni akarunk belőle, akkor zseniális példája Bartimeus, és megdöbbent és megrémiszt és felráz bennünket, hogy ennyi múlott csak. És ki tudja, az életünk kereszteződéseinél nem csak ennyi múlik-e, hogy egy teljesen más irányt vegyen, és egy teljes életet kapjon. És látjuk, hogy itt nem csak a fizikális gyógyuláson lesz a hangsúly, hanem azonnal követte őt. Ugye? Csatlakozott ugye a Krisztus követők sokaságához. Mit olvasunk? Hívjátok ide. Mondják neki, bízzál a mester, mégiscsak szakított rád idő. Annyira jellemző, és nyilván benne van ebben valamiféle jó indulat is. De hát azelőtt mit mondanak? Csendbe legyél, nem ér rád az egyház, elkép az ember rendszerépítése. Nem. A fontos ember, aki az autókonvojjal érkezik, nem, vélet, mindenki húzódjon le az útról, mert fontos küldetésben van. Nem, a nagyon fontos embert nem lehet megállítani. És akik pontosan ezért hurrogják le Bartimeust, aztán azok mondják, hogy vedlik át az ember, hogy és milyen könnyen fordítja meg a köpönyegét. Bízzál, hív téged, na mégiscsak szakít rád az elnök úr, mégiscsak megáll egy 5 percre mellette. És a Krisztus azt bizonyítja ezzel, hogy ő nem lehet olyan fontos küldetésben, hogy a szenvedőt ne hallja meg. Aki tud cirkuszt csinálni abból, hogy ő akarja az Isten, azt meg fogja kapni. És ez lesz a nagy üzenet ennek a sztorinak. Hogy aki mindenképpen akarja, és szembe megy mindennel, az meg fogja kapni. Mit csinál? Ledobja a felső ruháját, és oda megy. Amikor hívják Bartimeust, ez az első, amit tesz, ledobja a felső ruháját, és ebben valahogy szimbolikusan
Benne van az is, ugye tevesző ruhákat használtak ezek a koldusok, ugye megvédte őket a nagy napfénytől, vagy éppen az ord időjárás, a szélsőséges időjárástól. Mit csinál? Megint hányszor mindegyikben ugyan egy kaptafára történik a megtérés és a gyógyulás. Az egész Szentírásban, a krisztusi találkozásokban megint exponálja magát az ember. Ledobja magára és kiállok, hogy én beteg vagyok és nekem kell az, amit te tudsz adni. És ez minden sztoriban ugyanígy működik. Exponálja magát, nem bujkál és nem rejtegeti magát. Igen, ez vagyok, és ott átkozottak tartották biztos azért, mert megvakult, hiszen abban az időben az volt a sik, és az volt a teológiai gondolkodás, hogy bizony az Isten megverte, nem áll tőlünk távol, ugye magyaroktól sem ez, ugye ez a babonás vacakság, hogy az Isten így büntet, meg úgy büntet, de hát gondolta a fene, hogy ugye Arany János mondta, amikor értelmezték, vagy elemezték ugye a költeményét. Tehát ez az exponálás, hogy magamat fel, nincs takargatni valóm, egyetlen egy dolog fontos, és én azt szeretném tőled, és én hiszem, hogy te ezt meg akarod nekem adni, és meg is tudod adni. Milyen szépen benne van megint a közvélemény legyőzése. Nem érdekel, hogy mit szóltok hozzá. Ebben van katarzis és újjászületés. Nem érdekel, hogy a többi mit szól hozzá. Mert nekem szükségem van arra, amit a Krisztus, amit az én Istenem, az én megváltom adhat számomra. Kedves testvérek, hadd biztassalak benneteket, hogy lehet, hogy sokféle vakságunk van, de legalább a fülünk megvan és hallunk, vagy éppen ha süketek vagyunk, akkor legalább látunk, és sorolhatnánk és variálhatnánk vég nélkül mindezt. Döbbentsen meg bennünket, és gondolkozunk azon, hogy mind múlik a sikerünk. És mind múlik az, hogy egy teljesen más irányt vesz az életünk. Oly sokszor egy nagyon vékony és egy cérnaszálon, de egy más irányt vehet. Lehet, hogy az gazdagabb lesz, lehet, hogy, mint ahogy látjuk, egy gazdagabb élet lesz, egy kiteljesedett élet lesz, egy kerekebb élet lesz. Igen, ne feküdjünk le, és ne maradjunk lefeküdve. Oly sok mindent tartogat az élet az ember számára. Messze többet, mint amit meglátunk, vagy látni vagyunk képesek, vagy predikálni, előre jósolni, és előre látni belőle. Oly sok gazdagságot. Ne legyenek megbánásaink, azt kívánom mindannyiunknak, és hogy mi lett volna, ha kérdéseink, meg végképp ne legyenek, mert nincs olyan fájdalmas, amikor visszagondolunk, hogy hol csúszott el a dolog. És igen, tudjuk meg azt, hogy ez vagy sztori, az egész kereszténység, az egész élet, vagy ez, vagy az. Nincsenek átmenetek és kontúrok ebben a dologban. Vagy legyőzöm a közvéleményt, vagy magányos leszek és legyőzöm a közvéleményt ebben egy ideig, vagy pedig hallgatok rá és lefekszem, és a földön maradok. De mindig ott az ember lehetősége. És én bízom benne, és hiszem abban, és tapasztaltam is, hogy amikor az ember jól dönt, és helyesen tud dönteni, Isten szerint való módon tud dönteni, akkor az Isten mond rá egy nagy ámen. És akkor olyan ez, mint amikor az ember egy szűkös szobában van, és azt gondolja, hogy az a világa, és hogyha kimeri nyitni a másik ajtót, amit soha nem mer kinyitni, akkor látja, hogy 5-ször nagyobb szoba van ott, és sokkal nagyobb fény, és sokkal több fény van ott, és ez egy nagyon-nagyon vonzó dolog. Adja az Isten, hogy tudjunk és akarjunk kiáltani a Krisztushoz, aki meghalt bennünket, és meghallgat, nem veszi el a fogyatékosságainkat feltétlenül, viszont megtanít velük együtt élni, és egy más dolgot ad számunkra, ami teljesíteti az életünket. És bizony, nagyon-nagyon sokszor úgy van az életünkkel, hogy le kell győznünk a szembejövő hangokat, és döbbentsen meg ismételten bennünket az, ami itt történik, hogy mind múlik a sikerünk, és mind múlik az, hogy teljes életet éljünk. Amen. Imádkozzunk. Urunk Istenünk, köszönjük neked azt, hogy adtál saját akaratot az embernek, és a saját akaratban döntenünk kell, és a szabadság felelősségét hordozzuk, hogy kell döntéseket hoznunk, és bocsáss meg nekünk azt, Urunk, hogy sokszor rád akartuk mindezt kenni, és azt akartuk, hogy te dönts helyettünk, és nem nekünk kell nagy döntéseket meghozni. Köszönjük, hogy kéz a kézben járnak együtt a csodák, az emberi rész és az isteni rész együtt kéz a kézben jár, és így történnek meg csodák. És nem tudjuk, Urunk, hogy mi lett volna, ha Bartimeus nem olyan nagy dolgot csap, és nem rendes cirkuszt
vajon gyógyult volna, de és talán soha nem tudjuk meg, mert a te végtelen bölcsességed és kegyelmed kiismerhetetlen, Urunk, mégis megrémiszt ez a történet egyben figyelmeztető módon bennünket, hogy vajon nem egy nagyon-nagyon pici dolgon múlik-e az, hogy másfelé forduljon az életünk, hogy kiteljesedjen és jobb és szebb legyen. Urunk, adj nekünk ilyen víziókat, ilyen látást, hogy ezen tudjunk meditálni, és az életünk eseményeit is ezen és ezeken keresztül tudjuk és akarjuk nézni. Kérünk téged, áld meg azokat, akik sokféle fogyatékossággal bírnak, legyen az bármilyen jellegű fogyatékosság. Urunk, add az életelfogadást, és add, hogy a tüskéket elfogadjuk, és taníts bennünket együtt élni azokkal, és juttass el bennünket arra a hitbeli látásra és arra az életminőségre, hogy noha vannak fogyatékosságaink, de más oldalon erősek vagyunk, és színesek vagyunk, és olyanok vagyunk, ami pótolja a veszteségeinket. Urunk, áldj így meg bennünket, mindannyiunkat, akik kiáltunk hozzád, hogy a közvéleményt le tudjuk győzni, még ha ez a magányt is maga után vonzza, és bocsáss meg, hogy sokszor mi magunk vagyunk a közvélemény, mi harsogunk a leghangosabban, és álljuk útját azoknak, akik mást akarnak. Áldj meg bennünket a vasárnap megszentelésében, az isteni gondolatokban való forgolódásban, és légy a mi vezérlünk a holnapban. Amen.